Szóval ilyen információkat szívesen elfogadok, de mind Szákostól, mind pedig Szantól. Jó reggelt! Köszönöm szépen, Devil, az emlékeztetőt arra, hogy rohadt hangos az OBS még mindig. Ezt valahogy mindig elfelejtem. De Devilnek hála. Szerencsére ezen már túl vagyunk. Na már most. Nem arénáztam. Nagyjából 4 hónapja. Az már több mint egy negyed év. És hogy mégis mit kéne pikkelni? Én is a rugon gondolkoztam, Tomáztam, hogy köszönöm szépen a tippet. Nézegettem, tehát én azért annyira nem maradtam le a HS világában, tudom, hogy van most új adventure, meg ilyen dolgok, de hogy alapvetően Krippet néztem, és Kripp mondta, hogy nagyon erős mostanában a rugó arénában. Ezt valaki meg tudja erősíteni, vagy nem tudom. Priestezni most valahogy nem szeretnék, de a sámán az teljesen failure, szóval... Mage Rugó Paladin Tier 1. Servus Tasli. Szóval Mage Rugó Paladin a Tier 1. Jó. Viszont rugózni nem tudok jól. Szóval szükségem lesz némi segítségre. Itt azért nem olyan nehéz választani. Mi az Isten átka ez? Te jó ég! De megint stream, yep. Dark Iron vagy Argent Horse Rider? Rugóban, ha Buccaneert látsz, vedd ki. Azt az 5 manásat is vedd ki. Oké. 10-ből 10. Ahoy, Servus Prezix! Napot fégypontja. Jaj, de aranyos vagy, köszönöm szépen. Na akkor segítsetek eldönteni, hogy Dark Iron vagy Argent Horse Rider. Én alapvetően, mivel régi játékos vagyok, ezért a Dark Iront arénában nagyon gyakran pikkelem. De az Argent Horse Rider-t viszont nagyon rengeteg pro dicséri, hogy úristen, ez ingyen jó, meg olyan jó. Érkezek Szantól a 4-es drop beteg. Igen, én is úgy vagyok vele, hogy a Dark Iron az egy erős dolog. Viszont a Horse Rider meg egy csomó mindennel tud szinkronizálni, ilyen olajjal, meg ilyen dolgokkal. Azért várnék még pár tippet esetleg, hogyha valaki Backstab ugyanazt csinálja. Mondjuk igaz. Jó, rendben, meggyőztem magam. Ez volt az 5 manás, ugye? A Shadowpan Rider, az jöhet. Tinkertown, Flesh Eating Ghoul vagy Grizzly. Most nincsen túl sok mechem. Üdv, még nem, Mandri, nem játszottam még az Adventure első szárnyát. Gondoltam róla, hogy ma csinálok róla egy videót este, meglátjuk, mennyi energiám van. De egyelőre nem ígérek semmit. Ez 3 félig meddig fos, már elnézést. Flash Eating semmiképpen sem. Tinkertown lenne talán itt a választás, de mondjuk... Tehát választok egy Taunt meg egy Tinkertown között. Igen, medve. Valahogy egyetértek Ákossal. Backstab, ez viszont kemény. Clockwork-et nem szeretném, viszont Backstab nagyon jó tempó, Direwolf viszont nagyon jó, hogyha van board controlom. Nem tudom, mondom, nem értek annyira a rugóhoz, hogy mennyire tudok board controlosan játszani. Úgy értem, hogy nekem van boardom. Vagy mennyire kell inkább egy kicsit tempóra menni. Az ilyenekben, aki kicsit jártasabb, szívesen fogadok tanácsokat. Gondoltam, hogy streamben lejátszom, de akkor meg egyrészt szar lesz a minősége, másrészt meg úgy, nem tudom. Streamben nem tudok annyira jól gondolkodni. Backstab combo az 5 manáshoz.
Rendben. Igazából érthető. Iron Sensei-nek semmi értelme. Hero Power-ekből, tehát ez a ingyen Hero Power-ből annyira nem tudunk sok értelmet. Tempó rugó adja magát, hogy arra pikkeld a lapokat. Oké, teve. Mondjuk a Defender az nem pont tempó, de jobb mint a semmi. Brewmaster a 2 borzalom ellen. Maiden of the Lake versus Guru bácsi. Esetleg Conceal. Conceal az... Conceal. Conceal se kéne talán annyira elvetni, tekintve, hogy ugye mivel tempót játszunk, ezért szépen meg tudjuk rektálni aki szembe jön. De... én valahogy mégsem érzem ezt a Concealt. Maiden of the Lake talán itt a győztes. Ja. Twilight Guardian esélytelen. Patient Assassin nem rossz. Illetve egy Doomsayer sem. Nem Guru bácsizunk, az valahogy lassú a rúgónak a Guru bácsi. Tudom, hogy a backstepben lehet azt is triggerelni, de nem tetszik az ötlet annyira. Régen annyira automatikusan pikkeltem ezeket, most már úgy érzem, hogy el vagyok veszve. Én személy szerint egy Doomsayer-t pikkelnék. Patient Assassin az valahogy... rengeteg OE miatt annyira nem érzem effektívnek. Doomsayer-re meg Silence kell, vagy ugye 7 damage. Lángoló bácsi. Hey, szervusz Avenger! Üdv Gamer Ákosnak is. Szervusz Pöfeteg! Wood? Ja igen, hogy választhatok 3 darab 3-as drop közül, de hát... lehet még jól is járok vele komolyan. Az a baj, hogy a Lord of the Arena annyira nem. Voznak, köszönöm szépen a follow-ot. Stormwind Knight-ot én szívesen bepikkelném, mert nekem ez annyira nem fájdalmas, tekintve, hogy charge, meg én rugó vagyok, meg ilyenek. Nem toltam soha a Guild Wars 2-t. Scarabot vet? Jó, akkor kivesszük a Scarabot. Mad Scientist annyira nem, Betrayal nem rossz, viszont nekem tetszik ez a 3-as, vagy ez a 2-es drop. De lehet, hogy Betrayal-t kéne rugó deckbe. Tekintve, hogy nagyjából ez egyetlen egy board clearünk. Nem tetszik, hogy az MMO nem az én véle... Az MMO-ban nagyon sok időt kell beleölni, és nem is... Tehát én alapvetően nekem túl repetitív az MMO-k nagy része. Bevallom neked már, hogy a helyenként izét is repetitívnek találom. A Fallout 4-et. És gondolod, hogy egy MMO-nál ez milyen. Meg úgy sosem sikerült egy olyan jó társaságot találnom. Még LoL-ban se tudok rendszeresen 5 emberrel játszani, vagy 4 emberrel rajtam kívül. Nem, hogy ilyen MMO-ban. Én mondjuk a telítmény 1, de mindegy. Nem a map számít, hanem a játékmechanika. Defias? Én Frostwolf párti vagyok. Így is van már na jó, azt mondja 2, 3, 2. Ez ringleader, jó. Igazából, hogyha tempó, akkor tempó. Ez biztos nem, Wolfit nem, ez nálam egy instant spellbreaker. Auto Barber, Battle Cry, de még mindig jobb, mint a többi os. Spiteful az nagyon jó, szerintem Spectral nem kell, Spiteful az jó, mert rugók vagyunk. Így lesz non-stop weaponünk.
Regent nem rossz, de akarunk még egy Bloodseal. Kéne valami 3-as drop, nem? Taunt paklit kipróbáltam, nem próbáltam még ki semmilyen paklit, tehát ugyanazok a pakliaim vannak, amik kb. 2-3 hónappal ezelőtt. Szervusz, az Ecsetex van! Jó estét! Jó reggelt mindenkinek! Szóval a 3-as drop miatt szerintem a Silverhand az nem lenne egy rossz választás. De én valamiért érzem a Raidert. Vendor az nagyon-nagyon jó. Mint egy 4-es drop. Jó estét, Devil! Amúgy én értem, hogy arénában ez nem egy rossz lap, pláne hogyha... Tehát mind az agresszívabb lapok ellen, mint pedig a... Ugye rugónak a sok arc használat miatt. Jó, hát szerintem hiszek neked, legyen az. Oké, Defias versus olaj. Nem tudom, olaj az arénában működik? Ugye alapvetően az olajrugó nem tudom, hogy még létezik egyáltalán, de hogy annó egy elég erős deck volt. Én úgy vagyok vele, hogy egészen jó early game-ünk van, így lehetne egy olaj. Tehát kérdés, hogy az olaj mennyire viable. Devil szerint olaj. Én is támogatom a dolgot. Mehet a Pan Rider. Ogre Ninja. Legyen Ogre Ninja. Kének ilyen early game dolgok. Mert meg leszünk erőszakolva. Silent Knight-ot én nem szeretnék pakolni, hiába. Szóval hány darab early gaming van? 1, 2, 3. Ez kevés. Szerintem az Autobarber miatt akár ki is vehetném. Öt feletti lapom nincs. A Silent Knight ez csinál dolgokat? Nem már. Én ebben a Silent Knight-ban nem hiszek. Tehát így... Volz szerint Cold. Cold se rossz, de az a baj, hogy a deckem elég lassú, hogy annyira nem burstre megyünk. Mert a Cold az nagyon erős. Ha nincs lent minionom, akkor viszont feldughatom magamnak. Legyen Cold. Kapunk még. Legyen ő. Legyen a Sapper, csak azért, mert kell a 3-as drop. Ne haragudjatok, hogy nekem nagyon-nagyon nem tetszik ez a Silent Knight ötlet. Mad Bomber legyen. Basszus, Fan of Knight. Azt elnéztem, sorry. Az egy Fan of Knight kellett volna legyen. Ez borzalom. Mindig jobban tetszik, mint a leprás, vagy a haverja. Oké, 3 darab ilyen vendorunk van, ez már csak elég. Jöhet a Panther. Ghoul, inkább MacWarper. Deadly Poison, vagy inkább Silverhand. Én úgy érzem, most már tele vagyunk azért, amit egész jól meg vagyunk áldva. Mondjuk a Deadlit nem kéne ott hagyni. És úgy, hogy van 1, 2, 3, 4, rengeteg 5-ös drop, így én a Deadlit elhúzom. Disguise, Burgle. Burgle laphúzásnak nem rossz. És a klasszlapok erősek arénában. Na jó.
Oh, sorry. Deck trökkört próbáljuk meg B importálni. Nem tudom mennyire sikerült neki. Én sajnos nem látom. Azt mondja, hogy Backstab, Cold Blood, Deadly, Betrayal, Defias, Doomsayer, 2, Scrap, Macworker, Burgle. Jó, nagyjából ilyeneket húztam. Tökéletes. Mentjük. Aréna. Azt mondjuk, hogy tudom én ezt használni. Hogy már használja? Ó, már használom. Jól van. Nem. Rossz deck tracker. Most hasonló. Nyugi! Fél pillanat és meg lesz oldva. Ígyni. Igazából a tetejét levághattam volna. Dobi Levi, köszönöm szépen a follow-ot. Uno momento és elkezdjük az arénát. Csak engedjétek meg, hogy rendbe hozzam az overlay-t, amit már 1000 éve nem használtam. Belső ablak. Belterület. És te nem kell lesz a teteje. Ígyni. Oké. Tökéletes! Hasonlít a tökéleteshez. Ez a deck úgy fog működni, hogy mindig körtől kell tempó előny, és ha nem esik ki a kezedből, nyersz is. Jéj! Na jó van, hölgyeim és uraim, kezdjük. Van nekem valahol itt egy számlálóm. Itt nem. Nem? Fuck. Jó lesz ő. Nem jó, ez a follower count. Be van állítva. Fene egye meg, nem érdekes. Hát ha valaki kérdezi, mondjátok meg neki, hogy állok. Oké. Ez kicsit gyors. Mármint kicsit lassú ez a kéz. Keressünk valami jobbat. A burgulár is annyira nem rossz. Coin Ringleader, na? Régi rémtörténet, amit szoktak mesélni még annó a játékosok. Vorgen. A Vorgen az countereli ezt? Kit érdekel? Ez egy túl jó play, hogy ne csináljam. Beat it, baby. Beat it. Beat it, beat it, beat it, beat it. Coint ne lőjem el, 4. körös Shadow? Lehet igazad van. De nyugi, ez az első meccs, csak nem lehet annyira nehéz. És trédál az úriember? Ez meg nem marad? Burgerrel kíváncsi leszek. Amúgy annyira nem szeretnék cuccokat lopni a kollégától, mert esélyes, hogy nincsenek neki jó cuccai. Na nem baj. Eddig egész nyugis. Annyira hozzászoktam a LOL streameléshez, hogy alig emlékszek rá, hogy ilyen HS streamelni, trolloló. Igazából meg tudom ölni.
Ez a Jubus panel mutatja, mi van még a deckben, nem a kézben. A kézben azt látod. Ami ki van satírozva, az... igen, az Avenger. Jó, hát menjünk a tempóra. Hogyha ezt kell, ez kell. És igazából van. Kitesz majd valami nagyot, tudok rá egy Doomsayer-t. Hát erre nem fogok Doomsayer-t. Armor up az meg nem sok semmi. Ejha! Nav Juggler nem rossz. Játszunk Maiden of the Lake-et. Kérdés, hogy üssek-e? Igazából a következő köröm, hogy akarom, hogy kinézzen. Maiden of the Lake-re egy Cold Bloodot rátolni nem olyan rossz. Mi van akkor? Burgle Cold Blood. Az 4 mana. 5 mana nem lesz. Szóval... whatever. Mondjuk az 1 damage az pont nem számít. Ha megöli a Maident, akkor talán egy kis probléma, de... tudom, hogy a türelmesek és az okosak megvárják, de na. Úgy van, vágd bele. Nincsen gond, nincsen gond. Így is Burgle lesz, csak... oh, Sapper. Lehet jobb egy Juggler Sapper. What's happening? És a Burgle Cold Blood combo igazából ott van a következő körbe Daggerrel. Sapperre se rossz amúgy a Cold Blood. Azért gondolok a Sapperre, mert általában az Arcanite Rip, tehát hogyha lent van az asztalon egy Juggler, akkor általában azt szokták elvinni. De úgy látom nem. Mint lehet, hogy így nem. Igen, úgy látom így nem. Nem szedi le a Jugglert. Viszont nekem van egy Backstabem. Most mehetünk egy jó kis powerplay-re. Na most Backstab. Engage. Egy kis catch, meg még egy kis catch. Hat per 2. Talán egy kicsit erős volt az ötlet, de nem hagyhattam ki. Burgerrel úgyis húzok kártyát. Oh, baby. Nyertem? Ez itt 10. Ó, meg Autobarber, meg ilyenek. Nagyon jó. Oh, baby. Nem kell a Cold Blood. Nem kell a Cold Blood. Hát szegény azt hitte, hogy nyer. Én is azt hittem, hogy nyer. By the way. Király! Nem tudom, hogy mikor győztem utoljára. Mikor játszottam utoljára egyáltalán izével. Szervusz Noxi! Na, de most már kezdek belejönni, érzem. Kis confidence-et mutassak, igaz? Oké, negyedik körös Shadowpan, előbb megbeszéltük, hallgatok rátok, rendben? Tehát most nem kell a Vendor, mert úgyis a negyedik körbe fogom kitenni a Shadowpant. Panther az jó. És ötödik körös Shadowpanunk, mindenünk van. Ez gáz. Ez gáz, baby. Ötödik körös ninja, az nem rossz. Ó, ez nagyon gáz. Ó, ez nagyon gáz.
Rendben van, rendben van. Ez olyan zús. Úristen, ez a csávó, ez komolyan behúzott egy zúdekket? Mi folyik itt? Ez komoly? Ez a csávó, ez bedraftolt egy zúdekket, kész. Azt hittem az arcomra jön. Nyugi, nyugi, van vendorunk. Nyugi. Van vendor. Tessék, Shadowpán. Le kell szednem egy kis damage-et, szóval én úgy érzem, hogy ezt meg kell oldani. Meg lehetett volna úgy csinálni, az imbe ütöm bele, de szerintem akkor sokkal szebben tud trédelni, mint ezt szeretettem volna. You can fix anything, it's okay. Doomsayer! Sounds cool. Hogyha Doomsayer ezek, tehát ő nyilván ezt meg akarja ölni. Hogyha Doomsayer ezek, akkor kapok 5 damage-et az arcomba, vagy megöli a Doomsayert. Rizikós, de tetszik. Lehet ezt kellett volna leszedni. Na mindegy. De viszont itt teljesen megölöm a körét, tehát ez a lényeg. Na, valami detretörös cucc, amit le akarsz pakolni, vagy? Vagy úgy ennyi? Autobarber vendor nem egy rossz kombó, de meg kéne tartani a 2-es droppot. Az Ogre Ninja az nagyon jó, mert tök jó, hogy lehozom, de ja. Szerintem legyen az, hogy Vendor plusz Hero Power. Kicsit lassú, de le kell lassítanom a meccset. És a Shadowpant következő körbe ki tudom tenni. Kell a kövipenhez, igen, Xan. Úgy láttam, egy húron pendülünk ilyen szempontból. Oké, most már csak egy 5-ös droppot tud kitenni, ez nem rossz. És megint megkaptam a 3 Shadowpan, megvan. Ezt meg tudom ölni, és én szerintem meg is kell. Arról nem is beszélve, hogy fennmarad. Van penem, itt van neki egy ingyenlap. Ez mindenképp jó a Shadowpanhez. Au. Soulfire, Hellfire, valamilyen Fire. Egy kis Candle. És Dark Bomb, wow! Oh, Dark Bomb Face! You sneaky! Na most a következő körben nyer vagy sem? Ez itt a kérdés.
Szóval Backstab. Well played. Ez a God early game, ez nagyon csúnya volt. Ez a Flame Imp, Enoyotron, Imp Gang boss, ez nagyon csúnyán erős volt. Van. Tehát ez az. Kell egy ilyen God draw az elején, aztán vége a meccsnek. So sad. Foszlik valami. Na ez a Dragonhawk Rider, ez egy borzalom. Maiden of the Lake-nél is van egy csomó jobb 4-es droppom, szóval tudom, hogy ez ilyen curve meg minden, de tessék, mert a Dark Iron Dwarf rengeteget segített. Na lássuk, discovereljünk. Get Razor Fan. Jobb, mint a semmi. Jaj, end turn. Sorry. Elküldöm a rakétát gyorsan. Na ne! Na ne! Burgle itt nagyon jó lesz, de ezzel akkora tempó hátrányba kerültem, hogy öröm nézni. Jó, tegyük ki a Razor Fant, mert hogyha most Hero Power-rel megöli az egyik 1/1-emet, és megöli a 2/3-at, akkor az 1/1 ugye végez ezzel a cucca. Így még sokkal jobb is. Ha jól számolom. Mert a Dark Iron Dwarfom megöli az egyiket. Megölöm ezt. Ezt így kampó. Lehet nem kellett volna, mert hogy 50-50%, hogy rosszba nyomja bele, de nem játszunk a szerencsével. Következő az urális. Legyen az urális Drake. Annyira nem tetszik, hogy beszínezi a nézéket. Esküszöm, megijedtem már egy pillanatra, hogy mi ez. Living Roots. Na most mi legyen? Csinálhatok inspirált Dragonhawk Ridert. Szerintem jó lesz. Burg. Na most nem kell lap. Most ki kell játszom a dolgaimat. Jó ez így. Igen, a macin gondolkoztam még, de igazából, hogyha ezt meg tudja oldani, akkor a macit is. Szóval mindegy. Valaki nagyon be akar lenni a lakásba, de majd valaki kinyitja neki, aki nem én leszek. Ez viszont Burgle. Azur Drake plusz Wrath nem rossz. Na, egy pillanat.
Oh. Úgy látom, nem történt semmi. Nem maradtam le semmiről. Ez az. Ezért jöhetne egy achievement. Tökéletes. Azure Drake plusz Wrath. Megoldja az ő bordját is. Már ami van belőle. Betrayalt viszont körbe játszotta. A Betrayalist. Shadowpenhez most az a baj, hogy nincsen semmi. Betrayalom van a Shadowpenhez, de... akár még működhet is így. Ez nem is rossz. Kaptam már ennél rosszabb kettes droppot. Nagyon a pandán gondolkozom, hogy ezt úgy meg lehetne oldani, hogy Betrayal erre, ez besebez 3-at. Vagyis 3 HP-ja marad. Én trédeljem le, és akkor Shadowpen. Most használt el egy keepert nemrég, szóval szerintem a Shadowpen az egy egészen jó támadási forma. What? A Betrayalre nem hat a plusz damage? Érdekes. Én azt hittem, hogy ugyanúgy hat rá, mint a többi spellre. Megdobálnak ezek az egyesekkel, ez hihetetlen. Ez neki annyira ingyen van. Le kell szednem ezt a Hungry Dragont. Kétség kívül. Választósrákot? Az a baj, hogy a választósrák most egyelőre nem játszik. Mondjuk ez a 8 nem rossz. De miért? Itt van egy Spellbreakerem. Használjunk Spellbreakert. Ha Spellbreakert használok, akkor tudok használni mellé választósrákot is, hogyha úgy van. De én akarok Knife Jugglert tenni. Vagy mi lenne, ha Spellbreaker plusz Ninja? Az is erős. Sőt, igazából az jobb. Sneaky! Lehet jobb lett volna, hogyha a Senjin-t ütöm le, de félek, hogy valami Savage zsoros baromsággal meglep. Ez nem érdekes. Ez már annál inkább. Shadowpen, na. Azt mondja, hogy van 5 manám, és a másik 5-ből pedig ebből kell gazdálkodjak. Tehát tudok olyat csinálni, hogy hogy nem tudom. Ezt le kéne szednem mindenképpen. Nagyon nem mindenképpen, de azért egész fontos lenne, mert ez igen csúnya üti a Shadowpenemet. Szeretném Hero Power-rel trédelni. Na jó, legyen ez. De akkor a Hero Power-rel nem tudok trédelni. Doom. Erre Doomsayer? Azzal csak lopok egy kört. Igazából nem is rossz. Ez a Juggler Doomsayer.
Meg tud ütni 11-jel. Hát, hogy nem volt jó ötlet. Basszus. Swipe. Spiritko, köszönöm szépen a follow-ot. Éppen meghalok. Basszus, de elfelejtettem. Ez elég well played. Ez a Doomsayer nagyon nem volt jó ötlet. Nem volt jó ötlet a Doomsayer. Vesztettem. Egy az egyben. Nem kaptam tauntot. Már még kaphatok egy tauntot. De már nem tudom letenni. Csik-csák, köszi szépen a follow-ot. Nézzük, ebben van-e taunt. Nem, de kaptam izét. Darkbane-t. De izét kellett volna ütnöm, nem az arcát. De nem hittem volna, hogy belém csap ennyit. Elfelejtettem azt a Windfury mókát. 1-3, boys! Jó, mondjuk nem is tudom, mit akarok. 3 hónap aréna kihagyás után. Ez nagyon sok... nagyon sok tempó. Cold Blood nem kell. Mad Bomber jó. Backstab arra, hogyha jönne egy Shadowpen vagy valami hasonló. Most tudok olyat csinálni, hogy 5. körben Shadowpen, vagy 4. körben. Esetleg egy Jeweled Crab, ez Scarab, vagy mi a tököm ez? Most meggríteljük, hát ha szerencsénk lesz. Légy színe, legyen 2-es droppod. Jaj, ráadásul egy cságá. Tudunk menni Yolóra, hogy Backstab plusz Mad Bomber. Esetleg Scarabra, és akkor van egy egészen jó 3-as droppunk, ami amúgy most hiányzik, szóval legyen inkább ez. Servus Max! De ez a Scarab, ez egy borzalom. Miért nem, hogy nem játszanánk többet? Eddig csak most adott. Oké, kaptam egy Aegis Darkbane, de teljesen haszontalan volt, szóval... Nem, ez a Scarab, ez teljes mértékben egy használhatatlan szörnyeteg. Nagyon jó. Nem baj, eljátszuk, hogy noobok vagyunk. Szervusz Ikkert! Oké. Azure Drake Backstab nem egy rossz ötlet. Coin Shadowpen Powerplay. Gyerünk! Muk, hogyha azt mondom. Hát ha. Igen, a meghal. Meg tudom tudni ölni, mert van Shadow Steppem. Belém támad? Nem. Only face. Oké, tudunk egy olyat játszani, hogy Knife Juggler, Mad Bomber. És hátha. Vagy Knife Juggler, MacWarper. Ja nem, bocs, Backstab, igazad van, nem Shadow Step. És ha megölöd a
Na jó, inkább... És mindegyikbe beleüt egyet, én nem tudom mit csinálok a Mad Bomberrel. Jó! Nyeh! Oh! I am God. Shadow Strike. Ide. Ez meg ide. Tudom, hogy lefreezelődik, de... Kinda have to. Következő körben úgyis board clear. Cone of Cold. Há, hogyne. Nem baj. Az Ogre ninjásom az túlél mindenféle szörnyeteget. Ezt középre kellett volna tennem a következő Cone of Cold miatt. Na lássuk a Fire Lordot. Ha! El is felejtettem, hogy ez a játék mennyire unfair. Szerintem egy ilyen vendor nem lesz rossz. Ezt mindenképp el kell takarítani, tehát ez kérdés nélküli. Az a baj, hogyha most túl sok mindent pakolok le a boardra, akkor tuti kapok egy... Legyen Drake. Jó a Drake. Na, Shadowpen. Tök jó lesz következőre. Tehát most meg kell ölni a Shadowpent, és általában meg kell ölni az Azul Drake-et is. Nincs Flame Strike. Helyette van Water Elemental. Mirror Image. Amikor nincsen semmi AOE-m, akkor Mirror Image. Ó, hogy... Nyugi, nyugi. Csak nyugi-bugi. Oké, ez tuti. Jöhet a Shadowpen, meg jöhetnek ilyenek. Kérdés, hogy melyiket áldozom be hova. Tehát elsősorban, nem tudom, van pár lapja, tehát a Water Elemental annyira nem problémás, hogy azt kelljen megölnöm, ezért hogy kéne? A Drake-emet kéne beleölnöm a questingbe, vagy inkább a Shadowpent? A Drake-at minden probléma nélkül le tudja freezelni, az arcomat is le tudja freezelni. Én szerintem valahol van neki valami olyanja, ami miatt a Drake-et jobban megéri felhagyni. Vagy úgy csak, mint a nekem lenne. Igen, freed from the curse. Még jó, hogy letettem mindent, mind a hármat kijátszotta volna. A mocsok. Oké. Ez nem érdekes. Na a kérdés az, hogy az mi? Derítsük ki, hogy mirror-e. Nem mirror. Derítsük ki, hogy duplicate-e. Nem duplicate. Akkor trédeljünk szépen.
Healeljünk fel, és adjunk neki Wind Fury-st. Tehát lehet Ice Barrier, Ice Block, Spellbender, Vaporize vagy Counter Spell. Természetesen Frostboltot húzott a kollega. Szerintem Ice Barrier. Auto Barber, az nagyon jó. Csak egy körre kap? Ó, értem. Trükkös. A következőben láthatjátok, hogy fogom szépen körbejátszani a Flame Strike-ot. Inkább ez halljon meg. Szóval Icebox, Spellbender vagy Counter Spell. Lássuk. És már érdekel. Ice Block Mage. Fireball. Nice. Vendor megért egy Firebolt. Oké. Oh. Szomorú lett volna egy 3-mal végezni. Nem baj. Alakul a molekula. Jó lesz ez. Én már érzem. Nem is tudom, ki pikkel Counter Spell-t. Ez ugyanaz? Nem, az előbb valami parapla volt. Azt a rohadt! Good hand. Kész. Vége a meccsnek. Na jó, annyira nem. Igazából kíváncsi leszek. A második köröm Backstab Defias. Harmadik köröm Fegyó Deadly. Negyedik köröm Shadow Pen. Ez a terv. Az a, hogy a Coin Pulse Bandit egyáltalán nem win. Tehát a Coin Shadow Pen sokkal inkább. Még a negyedik körre lesz megoldása. Tehát valószínűleg, de nem zavar. Hua! Elküldtük a rakétát ott. Jaj, Istenem! Szegény! A szegény csórikám! Ó! Fogadjunk, hogy ez egyáltalán nem szokott arénázni a srác, és olyan csúnyán ki fog kapni. Negyedik kör, ötödik kör. Pajzsos csávú mehet a macira? Szerintem nem kell eltúlozni a maci. Maci már így is eléggé erős. Shadow maci. Kiteszem a Deadlit. Elég láttam a szülős kis arcocskát, de végre megint láttam. Hajjajjaj. Max, köszönöm. Szervusz Galaxian! Oh shit! Oh shit! Lehet Defendert kellett volna kitegyem először, de reménykedtem benne, hogy valami Ice Barrier-es móka.
Oké. Kiteszem a Doomsayer-t. Megölöm ezzel a következő körét. Ah! Ha! Így viszont megöltem a saját Doomsayeremet, de... nem baj. Most baj. Ajaj, nagy a baj. Úristen. Nem lesz az enemy tápos? Hogyha Mirror Entity-vel kapja? Ezt nem tudtam. Azt hittem, hogy megkapja ugyanúgy a OP-ságát. Nem úgy, hogy a Battlecry-t nem kapja meg? Go, Maci! Go, Maci, go! Majd a Betrayal megoldja. Nem baj, úgyse játsz a körbe. Semmi gond. Ez a Kvaldir Rainer, ez undorító. Oh. Az jó, hogy rögtön nem se nem bagyozta le, se nem csinálta birkává. Hit that. 6-6. Jó. Wow. Egészen jól megúsztuk, jelentem. Full heal mindenkinek. Szerintem neki sokkal kontrollosabb deckje van, mint az enyém, és a tempónkkal sokat nem értünk el. Kéne nekem még egy Shadowpen, és akkor kicsit boldogabb lennék. Flamestrike lecleareli a bordomat, de van Azure Drake-em, szóval annyira nem gáz. Ez gáz volt tőle. Húzzunk valamit. Ográn Ninja. Az jó. Lehet, hogy inkább egy Panthert kellett volna, de azzal nagyon belejátszottam volna a Flame Strike-ba. Nem tudom, hogy van-e neki egyáltalán. What the fuck is that? Oh shit. Igazából meg tudom ölni, tehát boardról meghal ez a cucc, és Ogreninját meg Panther tudok tenni, ami nem rossz. Önkéntes 8 damage. Az a baj, hogyha kitettem volna simán és hagytam volna fenn a Frost Giant-et, akkor Flame Strike-kal elvette volna az összes lényemet. Az meg úgy gáz. Taz Dingo nem vészes. Istenem, a szikritek. Esküszöm, sírba visznek a szikritek. This one, no, that one. Azt mondja, hogy
Brewmaster a Ogre Ninjára. Hogyha Mirror Entity, akkor megkapja a Brewmasteremet, én azt betrayalolom, ő meghal, és megölöm a Brewmastert. Ha nem, akkor fuck my life, és lehero powerezem a... vagy visszateszem az ógrét. Szóval nem. Tudom, akkor nem hero powerezek semmit, inkább csak... inkább csak visszateszem az ógrét. Nem jó. Megrektel a Flame Strike. Effigy mi? Nem, duplicate, az jó, az nem gond. Duplikál csak. Tegy be középre valami nagyot. No. Shadow Pan. Azt mondja, hogyha őt bummolom, akkor őt le tudom bummolni. Őt is le tudom bummolni. Le tudom tenni őt, és ütök egyet. Nem tudom, miért ütöttem egyet, de miért ne? Amúgy nem volt rossz gondolat. Kösz! Ogre Ninja plusz Smiteful, vagy Spiteful Smith jó lesz. Megint ütünk egyet, mert miért ne? Jó lenne egy burgle. Gyerünk, baby. Jaj, ne. Flame Strike mi? Meg hogy történhetett ez megint? Hogy ez megint három a... Na... Fuck you! Fuck you! Persze egy cipőt kapok. Ó, Istenem, ez... Ó! Vissza lehet tenni ezt a csavart? Hoppá. Most láttam még. Forgotten Torch. LOL, fent hagyja? Azaz! Gyere, szardarab, a scarab! Hű! Farseer this shit! Haha! Greediness büntetve! Scarab megérte, hogy pikkel veled. Csak most húz egy Flame Strike-ot, én nem tudom, mit csinálok vele.
Felveszem és elküldöm neki, hogy fuck you. Megígérem nektek. Ez egy program, Voz, úgy hívják, hogy hogy Deck Tracker. Ha beírod, szerintem te is le tudod tölteni, nem kell hozzá túl sok angol tudás. És viszonylag könnyen beállítható. Amint elmagyaráz nagyjából dolgokat, hogy mit, hogy és hogy mit. De azért nem árt. Hey, szervusz minimál úr! Kettő, I guess. Ha! Oh. Azt megöli. Azt mondja, hogy Spiteful Smith plusz Farseer és Puck. Jap. Ha! Hol van most a lapelőnyöd? Igen, többet is látok. Látok az ellenfélnek a letett lapjait, hogy hány lapja van, stb. Látom a secretnél, hogy milyen lehetséges secretek vannak, és kihúzza azt, ami ugye nem aktiválódott arra, mire lehetett volna innentől kezdve. Az a secret nem lehet, tehát ilyen egész jó kis segítség. Ha! Adj valami charge-ot. Akkor szappert. What's happening? Az a játék nem akarja, hogy nyerjek. Erre miért van ráírva, hogy a letett erre az van ráírva, hogy a most letett minióra megkapod a Tinker Sharp Oil-t. A plusz 3 atakot. Azt felejtsd el, hogy olyanra kapod, ami tud támadni. Nem, olyan nincsen. Hogy állítom, hogy vegye a trackert is. Van neki egy ilyen kis funkciója, hogy 3-2, hogy mutassa külön, és ott lehet venni. Hol van? Ez a deck, itt van ez a deck Windows. Tehát bemész az Options-be, deck Windows, és akkor ott mutatod, hogy player. És akkor a te képedet külön kiteszi kis ablakba, azt felveszed OBS-en, kiszeded belőle chroma key-jel, vagy nem is chroma key-jel, franc tudja milyen ilyen színkulccsal a szürkeséget, és akkor nem is lesz olyan csúnya. Jó. Azt írja, hogy random te... Nem ezt írja Varus. Nagyon rosszul olvastad. Nagyon rosszul olvastad. Az azt írta le, hogy a letett minióra megkapod a 3 damage-et. Ennyit írt, semmi többet. Velmet neked is, te coinoló knife juggler. De én meg befűtök portálokat, szóval rettegjél. Légy szíves a izébe. Ne! Ne! Igazából, hogyha ő se siet, nekem sem kell, és... elvileg javulsz. Logdat loaded. Hol van most a coin?
Hogy az Istenbe kéne ezt jól csinálni? Deadly Most és a Ringleader. Vagy Dagger Deadly. Szerintem legyen Dagger Deadly. Kicsit jobb. Én nem tudom iPad-et. Én eddig csak gépen használtam. Telefonon 100% hogy nem működik. Tekintő, hogy túl kicsi a képernyője. Passzolom. Ezt aki tudja, esetleg a chaten írja meg Mandrinak, de én... Se volt iPad-em, és gyanítom nem is lesz rövid távon. Hát ez csodás. De nem siette el. Ami azt jelenti, hogy nekem sem kell. Oké, mi ez? Sacred Trial. Tehát a negyedik minimumot elpusztítja. Lehet iPhone Eye, Competitive Spirit, meg Revenge. Érdekes. Szervusz, boci! Jó. Sacred Trial-t most már nem kell körbe játszani. Ez jó hír, de én szeretnék ennek a cuccnak Wind Fury-t. És ahhoz viszont daggerölnöm kell, de mi van, hogyha inkább nem akarok neki Wind Fury-t. Inkább akarok egy király Shadow Pen-t. Talán ez egy jobb ötlet. És akkor még fenn is marad a Competitive Spirit. Ez az! Competitive Spirit. Így nem ér túl sokat. Most úgyis jön mindjárt a Peacekeeper. Megteremtse itt a pandám békéjét. Oh, nincs Peacekeeper. Shadow Strike. Megtartom, mert Reinforce-ok ellen ez kell. Ez nem jó semmire. Oké, baby. Kiveszünk egy jó kis Scarabot. Van az egész jó. Még most a Perditions-zel tudok kombózni, de Fan az jobb a card draw miatt, meg igazából ebben a szituációban is eléggé MVP. Ha úgy vesszük. De annyira nem érdekel a szituáció, bevallom. Ezt csak azért öltem meg, hogy fel legyen izgatva a fegyverem. Mert így veszélyesebb. Tudtam, hogy lesz blessingje. Még is sejtettem. Hogy legalább ilyen lucky és tud ilyeneket alkotni.
Azure Drake plusz Fán nem is rossz. És mehetek egy kicsit Hemre, és azt mondom neki, hogy 10 damage arcba. És így old meg. Ezt megölöd, vagy meghalsz. Első felvonás. Anubis is beszállt a játékba? Jó Istenem, Mad Bomber! Úristen! Esküszöm, ki akarom játszani a Mad Bombert. Oké, mind a kettőt nem ölheti meg a Mad Bomber. Viszont a Tinker kaphat olyat, ami nem jó. Aj, ki akarom játszani a Mad Bombert? Lássuk, veszítek-e. Nem veszítek. Na figyelj, megmondtam, ez fogja kapni az olajt. Ki kérdezte, hogy oda van írva, vagy sem? Ki kérdezte? Mondtam én, Varus, hogy az van odaírva. Semmi más nincs odaírva. Aj, szeretem, amikor a random faktor. Nagyon random. Igen, én is úgy voltam, hogy Tinkerrel így is úgy is nyerek, szóval mindegy. De be akartam bizonyítani a Tinker elméletet. És 100%-ig igaz. %. Nem kaptam. És most igazából semmi aktiválóm nincsen. Lehet Grizzlyt meg kéne tartani, ez ugyanez a Jessus medve? Nem, Jesus saved me. Nem tartunk meg medvét, az borzalom. Kaptam Betrayert, meg Megwarpert, ez nem rossz. Pola ellen. Burger! Második, harmadik kör. Nekem megfelel. X marks the spot. Hát nem talált ott a spot. Úgy látom. Akkor report? Ajaj. Itt aztán Little Blood van. Lehet a Burger túl lassú. Tudok ilyen power plate csinálni, de igazából minek? Madara, köszönöm szépen a followot. Tehát tudok azt csinálni, hogy Betrayal, Berserk, de a Betrayal igazából jó lesz majd ezekre is. Kell a Burger. Good enough. Chill, Madara. Azt kell mondjam, good enough. Tegyél ide. Oda, Justice Madness, köszönöm szépen a followot. Kaching. Kaching.
Csináltam magad egy Gingerly kis kép, az nagyon jó. Hozd meg velünk, hogyha fel van téve. De hogyha pornak, hogyha poresz, akkor véged van. Puddle Stomper. Hú, van nekünk hidegvérünk, meg mindenünk. Maiden of the Lake. Ez egész jó ide. I am freed from the curse. Kitesszük őt, jó lesz. Kíváncsi leszek az Eredic the Pure-re. Hát nem játszotta körbe a Noble-t. Szóval megint csak a kártyákkal. Fú, ez beteg. Én csalok? Ez mit csinál? Nézd meg! Mit ütött le vele? Ja, Maidenemet. Oké, then. Eredic the Pure! Nagyon nem. Ez eléggé tréplay lenne. Knife Juggler the Pure! Kicsit jobb. This kills that. That kills that. Put this apple on your head. Hajjaj, itt a cavalry. Szegény cavalry. Még vissza se tud szólni. Hol vannak a pandáim? Give me my pandas. Vendor? Hit that? Ilyen. Meg ilyen. Meg backstab. Meg 14 damage. És úgy megyünk előre. OP! Ő pedig a B-terv. Az A-terv az, hogy nyerek. A B-terv az, hogy ezzel nyerek. Hé, szervusz csitya! Discovereljünk dolgokat. Ez nem jó. Inkább ő. Előbb kellett volna ütni, lehet a Jugglert 2-2-be talán. Lehet. De igazából mindegy. Ja, ja, várjál. Ez Beast, ez nem mech. Ó, 5! Öt winnél tartunk, hölgyeim és uraim.
Egész jól állunk. Egész jól megy ez a kis aréna. Mondjuk nem mondom, mehetne jobban is. Under! Uter kistest... Uter undok kistestvére. Under! Kész. Engem megvett. Servus! Matthias. Nem tudom, hogy a Szepert érdemes-e megtartani, de én Szepert jobbra értékelem, mint mondjuk egy Dragonhawkot vagy Grizzlyt. Jó lesz 3-as dropnak. Ajaj. Hát, hogyha mégse jó, akkor itt van nekünk a Scarab. Scarabeus. Nem hiszem, hogy lesz ma nézői Game Mandri, mert nincsenek normális deckjeim, amivel úgy játszanék, így constructed deckek, tehát ilyen általam készített deckek nincsenek. Ugyanazok, amik 3 hónappal ezelőtt voltak, szóval. Ajaj. Az X az nagyon be van indulva, az X. Kínos 3 darab 3-as droppom is lesz. Fuck me! Ez mind a kettő szörnyű, vegyünk Burgölt. Az kártya húzás ráadásul Paladintól, szóval hát ha megint kapunk egy Eredic the Pure-t, de hogyha nem, akkor kapunk majd jobbat. Ajaj, valakit nagyon szeret a tűzzel játszódni. Na, megnézzük, mi's happening. Na mondjuk persze ez egészen jó, hogyha most van neki egy spell, de milyen olyan spell-déje lehet esetleg egy secret, ha nagyon akar pyromancerelni, és akkor meg tudja ölni, de akkor én meg megölöm a daggerrel, szóval nem hiszem, hogy megérni neki. Az aranyja nem tud jól trédelni. Jó volt ezt kitenni. Tudom, hogy ez neked az is jó, Mandri, de én nekem nincs kedvem velük játszani, szóval... Majd remélhetőleg a héten lesz idő megcsinálni a legújabb adventure-t, és akkor majd jó lesz. Szervusz Shadow Kid! Jó reggelt mindenkinek! A rohadék! Jó, hát burgulázzunk. Na, ez nem is rossz. Lássuk, mi lesz. Hát ezzel nem értem sokat. Mert kapott egy HP-t. Szerintem ez amúgy nagyon erős. Az a baj, hogy valahogy teljes mértékben lelettem tempolva. Egy kicsit megpróbálom visszavenni, de kezdem úgy érezni, hogy ez már csak fölösleges. Hé! Spirit! Tudok olvasni? Spirit! Jó reggelt! Secret Polarence flare nyitókéz, az szexi. Mondjuk flare nyitókézed akkor lehet, hogyha Huntert játszol. Csinálj szavazást, hogy most csinál, de az adventure-t... Nem, ez nem szavazás kérdése, mondja, ez az a kérdés, hogy élek-e én még addig, hogy egyáltalán belekezdjek ma. De én már nagyon látom azt, hogy nem ma fogok belekezdeni. Oké, egész jó powerplay lenne, hogyha Grizzly plusz Aldord, az Aldort igazából nem akarom ilyen hülyeségekre használni. Viszont Cold Bloodot sem. Tehát másik meg valami Cold Blood Shadow
pen, de... Muszáj a Grizzlyt kitennem, mert akkor a következő körben Shadow Pen-nel tudok dolgokat csinálni. Esetleg egy Ogre Ninja. Nem, már félem a halált igazából. Eléggé. Most lekerülök 13 HP-ra, van neki még bőven 5 kártyája. Nekem meg nincsenek defenzív kártyáim, nem jött ki a Vendor sem. Szóval, yep. Most már a túlélésért játszok, kezdem úgy érezni. És bármikor rám vághat egy Kingset, vagy valami hasonlót. Nem láttam a paladinoknál eddig fej, ott a Kings. GG. Lehet meg kellett volna tartanom a Aldor, de... nem hiszem, hogy van különbség. Talán még így nem is rossz, így az Aldoron meg tudja ölni az ő Aldorját. Várj. Nem kell ezt túl komplikálni. Spiteful. Plusz Cold Blood. Ezzel eléggé lelassítom a játékot. Spiteful pedig, hát alapvetően vészes, mint kicsit félelmetes egy... Az, és tudod, hogy hova. Backstab. Ez jó. Ez jó, mégpedig úgy kéne, hogy... nyilván ezzel kell megölnöm. Csináltok olyat, hogy... nem tudok pent tenni, szóval... ez egy kicsit whatever. És így is úgyis ezzel kell megölnöm, tehát... megölök egy extrát. Meghal az is. Meghal ez is. És maradt 3 HP-m. Nagyon kell a Vendor. Vagy Argus. Na. Na, Shadow Pen. A nagy semmi. GG. 5-3. Előbb kellett volna? Lehet. Lehet, igazad van. Ain't lesz. Na, figyeltem, hogy... de hát hogy üssem le a Stormwindet, tehát... mindegy. Lehet, hogy igazad van. Ja, igen. Tudom már, mire gondoltál. Kaptam egy Starfall-t, meg 60 pénzt, nagyon jó. Oh! Szokás Shocksmart húzás. Wisp! Yay! Fuck my life.